Magyarországon lettél volna történetesen miniszter, hanem Amerikában vagy más táján a világnak, akkor ott egy sokkal sikeresebb miniszter lettél volna. Mit szólsz ehhez? Egyszer például 1991-ben, amikor Washingtonban egy kormányzati épületbe beszálltam egy liftbe, egy idősebb, nagyon jól öltözött úr is beszállt, meglátott, és azt mondta, hogy hű, hát ilyen magas fiatalember, és ó, hát milyen, ahogy kinéz, ez nagyon bizalomgeresztő, hát magának itt elnöknek kéne lenni ebben az országban. Úgyhogy ez egy vicces helyzet volt, na de ezt tényleg a vicc kedvéért mondtam, én soha nem gondoltam. Ilyesmire még nagyon is tisztában vagyok azzal, hogy az én életem az Magyarországhoz kötődik, és ez így van rendjén. De azt hiszem, a 30-as éveid közepére nagyon sok mindent elértél túl, vagy egy miniszterségen is már. Mi az, amit szeretnél még? Egy valamit szeretnék nagyon határozottan követni, és ez az, amit megtanultam az elmúlt években. Ez az, hogy szeretném hitelesen élni az életemet, és hitelesen csinálni a munkámat. Szóval úgy, ahogy a miniszterségem idején megtanultam, vagyis, hogy én a tükörbe tudjak nézni azáltal, amit csinálok. Soha ne kelljen magam előtt és a saját értékrendem előtt szégyenkezni azért, amit teszek. És teljesen mindegy igazából, hogy ezt milyen pozícióból teszem. És megkockáztatom azt is, hogy még a műfaj is mindegy igazából, hogy hol teszem. Csak az a lényeg, hogy ez hiteles legyen, ez működőképes legyen, és őszinte legyen, és igazából szeressem azt, amit csinálok. Tehát innentől kezdve másodlagos, hogy azt miniszterként teszem, parlamenti képviselőként teszem, vagy netán nem politikusként teszem, hanem máshol az életben, hiszen nyilván sok minden lehetőségem megvan még. Tehát ez egy nyitott kérdések, csak erre szeretnék ügyelni, hogy azért az rendben legyen. Tehát ne kelljen sohasem szégyenkeznem amiatt, amit teszek. Bevezetőmben azt mondtam, hogy te vagy az egyik legintenzívebb életet élő politikusunk, hogy milyen történéseket vársz a következő időszakodra? Szerintem fognak még velem történni dolgok, valahogy úgy gondolom, hogy az én pályámban ez még benne van, úgyhogy biztos lesznek még itt szerintem érdekes fejlemények. De ezekről semmit nem tudok, ez csak egy érzés, úgy gondolom, mert valahogy eddig is úgy alakult, hogy nagy, jelentős és látványos változások voltak a pályámban, és nem tudom, hogy lezárult-e ez a korszak, vagy az az érzésem, hogy nem. Ez a sors vonalatban, ez igen, van benne. Igen, úgy tűnik. Hát köszönöm szépen, és sok sikert kívánok. Köszönöm szépen. Azonos kérdésekről különbözően. A műsor legérdekesebb részleteiről a Népszavában olvashat, és a Danubius Rádióban hallhat.